egyszerűen nem az az ellenfél, aki ellen ezt meg lehetne büntetlenül csinálni. Brewster az, aki megy előre, de kap is egyet. Nem üt, nem készíti elő az üt, nem készíti elő a kombinációi Brewster, tehát ez néha eszébe jut, akkor egy ilyen kósz a zsebet elereszt, de egyébként abszolút arra épít, hogy az ellenfél üt egy nagyot, és akkor hátha el tud bújni alatta. Testre azért jól dolgozott most az amerikai, és egy kicsit, mintha meg is fogta volna vele a... Érdekes, most kell egyből tovább menni. Igen. Próbál valahogy mély levegőt venni Olukun, Brewster pedig kap 40 másodpercet arra, hogy mondjuk, ha ne is kiüsse, de legalább padlóra vigye az ellenfelét. Az nagyon sokat jelenteni. Én úgy látom, hogy volt ott egy balhorog lengyőbordára, ami mintha a nigériét egy pillanatra megfogta volna. A mérkőzésvezetőt nem értem, hogy miért nem engedte egyből tovább. Vagy ha nem engedte, akkor miért nem számolt? Hát ugye nincs állórás számolás itt ebben a... Nem számolhatott rá, nem igazán, én úgy láttam, mint hogy esetleg ki esett volna a fogvédője, vagy megbotlott volna valamiben. És ezért volt egy kicsit hezitáló a mérkőzés vezető. Na mindegy, most már nem lesz kiütés, hiszen vége a mérkőzésnek. Kíváncsi vagyok. Egy dologról még nem beszéltünk, azokon felemeli a két kezét. Milyen hatással lehet egy vereség Brewster karrierjére? Hát szerintem innentől kezdve, hogyha ha ezt a meccset elveszíti, akkor a világbajnoki államoknak végleg búcsút mondhat. Na kíváncsiak vagyunk, halljuk akkor az eredményeket. Wilhelm Vogel aus Wien werte den Kampf 79-76, 79-76. Norbert Dürnberger aus Steyr werte den Kampf 77-75, 77. 75. Ingo Barabas aus Egenhausen wertet den Kampf ebenfalls 77-75, 77-75 for the winner, für den einstimmigen Sieger nach Punkten, für den Mann aus Nigeria. És a nigériai nyer. Benga Olukun legyőzi Lemon Brewstert. Komoly meglepetéssel kezdődik tehát a gála. És szerintem jogosan. Tehát ez a 77-75 az egy olyan korrekt pontozásnak tűnt. És nem tudom, hogy miért csóválja a fej Brewster, mert szerintem rövidesen folytatjuk is.